Szervusztok! Az én biblikai tanítási részem a Márk 4-es, és ez az a rész, ami a magvető példázatával foglalkozik. Rendelkezésre áll idő, ez 45 perc egy teljes tanóra. A tanórát mindig imával kezdjük, majd felolvasom a gyerekeknek az adott evangéliumi részt, hogy teljesen tisztában legyünk, hogy mi is pontosan az a rész, amit éppen átveszünk. Megkérdezem tőlük, hogy számukra mit is mond Jézus ezen tanítása. Ezeket táblára jegyzetelem, hogy későbbiekben átbeszélhessük egyenként mindenkivel személyesen az osztály előtt. Előveszem a korábban már odakészített segédanyagokat, a példázatnak megfelelően búzát, jóföldet, kavicsot, gazt, amilyen gajak és egyéb magokból áll, és elvett mindenki magának a példázatnak megfelelően egy pohárkába, a jóföldbe jó magot. Megcsinálunk olyat is, ami külön jóföldes, kavicsban vetünk, és gazos talajba vetünk, hogy a példázatnak megfelelően szemléltetni is lehessen azt, hogy milyen talajban hogy fejlődik a mag, és mi történik vele a későbbiek folyamán, mint átvitt értelemben, hogy ezen keresztül is megérthessék a gyerekek. Készítünk, mindenki készít magának is egy-egy jóföldes poharat, és az előbb elmondottakat, ezt kitesszük az ablakba, és ott nevelgetni fogjuk. Időként ugye mindig ránézünk az órákon, hogy mi is történik a magocskáinkkal. Majd elkezdjük kibontani mindazt, ami a táblára írtunk, az igének megfelelően. A példázatot mindenki kap egy kis személyes magyarázatot a gondolataira, hogy az osztály ezáltal is fejlődjön. Végül kibontjuk és értelmezzük a teljes Márk 4-et, rámutatva a fontos belső tanításra, figyelni Isten szavára és engedelmeskedni neki. Házi feladatként mindenkinek írnia kell egy személyes példát pár mondatban az életével kapcsolatban, ahol ezeket a példákat fel tudja hozni, hogy akkor ő engedelmes volt, jó földbe esett a mag, és kihajtott, és ez milyen gyümölcsöt hozott az életében, vagy pedig lend a példázat többi részével kapcsolatban voltak neki személyes megélései. Természetesen ugye ezt egy 6-10 éves gyermek szintjére értettem. Majd imával zárjuk az órát, és körülbelül ennyire gondoltam a 6-10 éves korcsoportnál, hogy ez lesz az ő órai átbeszélésünk ezzel kapcsolatban, majd a 10-14-es korcsoportnak a témája is ugyanennyi, tehát 45 perces magvező példázata. Hasonlóképpen imával kezdjük az órát, felolvasom a gyerekeknek az adott evangéliumi részt, megkérdezem tőlük ugyanúgy, hogy mit mond nekik számukra, mit mond ez a Jézusnak ezen tanítása, és ugyanúgy lejegyzetelem a táblára, hogy átbeszélhessük. Ugyanígy megcsináljuk a példázatnak megfelelő szemléltetést, tehát a kis magvacskákat elvetjük, mindenki készíthet magának is jóföldest, elkezdjük kibontani a táblára írt dolgokat, mindenki kap egy kis személyes magyarázatot, és hozhat saját példát is az életéből, és ezt is átbeszéljük, hogyha jó példát hozott, akkor ez mindenki épülésére szolgálhatna. Viszont hogyha ugye valamilyen negatív példát hozott föl, idézőjelben negatív példát, akkor azt is át tudjuk beszélni, hogy hogyan tudna ő ebből pozitívan építkezni. Hogyan mehetne tovább, hogy legközelebb ezt a negatív cselekedetet, vagy ezt az engedelmetlenséget elkövesse. Végül kibontjuk, értelmezzük közösen a Márk 4-et. Felszínre hozzuk. Végül is a kibontással együtt ugye felszínre hozzuk a tanítás magját, az erkölcsi iránymutatását,
rámutatva az imádkozás, a Biblia olvasás nagyon-nagyon fontosságára. Házi feladatként ők is kapnak hasonlóképpen az előző korcsoporthoz írásban példázatokat kell hozniuk, rövid magyarázatokkal, negatív és pozitív példát hozni az életükből, a Márk 4-ből megértett részekre, és ezt majd a következő órán ezt fogjuk átbeszélni, kibontani, hogy kinek mi volt, és miért, hogy ebből közösen építkezni tudjunk. Majd imával zárom az órát, és ennyire gondoltam ezzel kapcsolatban. Köszönöm szépen!